Kupagyőztes az Újpest! Juhász Roland fejes góljával egyenli a Videóton. Ott a lefejelt labda, gól! Itt az a Isten, aki ezt a brigádot hívtatta a stadionból végrevezet! Gera! Ó, mekkora gól! Hát így kell felavatni egy arénát. Gera Zoltán, de jó ég! Öde, gól! Kegyetlenül bevágja a léc alá. Újfélben Tibusz! Ott a gól, 1-0 a Fradinak a 30. percben. Nikolic helyzetben megvan a 99. gólja. Kovács, gyönyörű gól! De gyönyörű gól volt! Hajnal érkezik, és vezet a Ferencváros, nem bírta tovább az Újpest. Dani középre, Bordan Roland gólt szerez!